Disznóvágás. Február 14-én a bercsényis kollégisták disznóvágáson vettek részt. Mivel ehhez elengedhetetlen volt a korai kezdés, a reggel kicsit álmosan indult, de egy egészséges séta a Borostyán borozó és tájház épületéig sikeresen felébresztett mindenkit. Vendéglátóink nagyon családias környezetben fogadtak bennünket. Maga a tájház mindenkinek osztatlanul tetszett. A tapasztaltabbak közülünk szívesen beálltak segíteni, amit vendéglátóink hálásan fogadtak. A reggeli és a következő kóstoló közötti szabadidőben eldönthettük, hogy odakint foglaljuk-e el magunkat, lehetett asztali teniszezni, illetve focizni, vagy odabent hallgatjuk egy tárogató, nosztalgikus hangját. Nem csak zenét hallgathattunk ez idő alatt, hanem régi történeteket, amelyek a disznóvágás hagyományával kapcsolatosak, hagyományőrző énekeket tanulhattunk, illetve ezekhez kapcsolódó játékokkal ismerkedhettünk meg. Itt szükség volt bátor jelentkezőkre, akik egymás között versenyezhettek, de maga a szurkolás is egyre szórakoztatóbbá vált, mivel a versenyzők kitartásának köszönhetően a verseny elég hosszúra nyúlt. Nem töltötték még. Ez egy kicsit röppés. Kellemes napot zártunk, ami végig jó hangulatban telt, és nem hagyott időt az unatkozásra.